autóval vagy repülővel, érkezzünk bármilyen irányból, őt látjuk meg először, ezt a magányos óriást a völgybe épült Tajpej közepén. Uralja a város minden szegletét, látványa vonz minden tekintetet, és nem ereszt egy hamar. 101 emelet, 508 méteres magasság. Ez a Tajpej 101, a világ legmagasabb felhőkarcolója. És ez még nem minden. Nézzük meg közelebbről. A világ legmagasabb felhőkarcolójához a távol-kelet legelegánsabb üzletközpontja, és persze a világ leggyorsabb liftje dukál. Készülni arra a látványra, ami a kilátó szintjén fogad minket, egyszerűen nem lehet. Tajpej és a világ felülről, a 89. emeletről. Ebben a magasságban valahogy máshogyan tekintünk a városi nyüzsgésre, odalent hagyott életünkre. Amit látunk, persze nem csak minket babonáz meg. Menjünk feljebb, ott még izgalmasabb lesz. A város nagyon lapos, nincsen olyan sok magas épület. És a torony egy nagyon erős, mégis szolid rudat alkot. Az összes energiát ide irányítja, továbbadja a városnak. Funkcionális, nagyon is szabályszerű. Az égből érkező energiát közvetíti tovább, hogy az a városban tovább terjedjen. A Feng Shui lényege, életünkre, környezetünk gyakorolja a legnagyobb hatást. Azzal harmóniában kell élnünk, épületeinkkel abban nem tehetünk kárt. Látja a bambuszt. Az egész koncepció, az egész filozófia nagyon kínai. 8 szelete van, és minden résznek 8 emelete. Duplán 8, dupla szerencse. A kínaiban a 8-as jó szerencsét jelent. A World Trade Center ikertornyának pusztulása után valahogy máshogyan nézünk ezekre az óriásokra. Amikor a Tajpej 101-t építettük, 250 év földrengéseit és 100 esztendő tájfunjainak adatait vetettük össze. Ha tehát ez a két dolog, az utóbbi 100 év legerősebb tájfunja és az utóbbi 250 év legerősebb földrengése egy időben következik be, akkor mindegy, mert mindenhol biztonságos. Van egy széltompítónk, ami igazi high-tech termék. A szél erejének kiegyenlítésére szolgál. Ez a világ legnagyobb ilyen szerkezete. A 89. emeleten van, és egyensúlyban tartja az épületet az erős szélben. Tájfunok és földrengés esetében is biztonságosak vagyunk, semmi probléma. Tajpej völgybe épült város. Este egy kisebb dombot mászunk meg, hogy utoljára gyönyörködhessünk a fényeiben. Míg Tajpejtől búcsúzunk, Fute Chien Shan vigyáz ránk. A taoista istenség 1000 formát is ölthet, és egy táj, város vagy negyed lakóira ügyel. Ez tehát a világ legmagasabb felhőkarcolója most, de a magasabbnál mindig van magasabb. Dubaj és Shanghai még hatalmasabb felhőkarcolókat tervez. A versenyfutásban valószínűleg sosem lesz megállás. Michael Lu azt mondta nekünk erről, nem ez a lényeg, ők nem csak kívül, de belül is rendkívülit adtak. Egy új életstílust, a legjobb munkafeltételeket megteremtve ezzel Tajvanban. Belül is javulnunk kell, nem csak a külsőt kell fejleszteni, amire mindig is törekszünk, mondta. Búcsúzunk el ettől az óriástól, és búcsúzunk el Tajvan fővárosától ezzel a gondolattal. Tajvan középső vidékére igyekszünk. Puli város mellett egy lótusz alakú dombon hatalmas kolostor. Akárcsak a Tajpej 101 nagyon nagy, nagyon modern és egyben nagyon feng shui. Chien Da szerzetes mesél az alapításáról. A kolostor alapítója Wei Chue He, akit nagymesternek hívunk, és majd 7 évig tartott, amíg elkészültünk az épülettel.
Az első években Észak-Tajvanon képezte magát. Az emberek rájöttek, milyen csodálatra méltó személyiség. Megkérték, tartson külön foglalkozásokat, alapítson buddhista Chan iskolát. A nagymester megtanította őket, hogyan meditáljanak, és megtanította őket arra is, hogyan találják meg az igazi utat. A lényeget, Buddha természetét, a tiszta szellemet. Az emberek érezték, milyen csodálatos tanítás az övé. Arra kérték a nagymestert, hogy tanítsa őket tovább. Egyre több, mindig több ember akarta gyakorolni a tant. Vagyis csant, amit zennek mondunk japánul, kínaiul csannak. Egy kis kolostor Észak-Tajvanon már nem lett volna elegendő ennek a sok embernek, ezért a nagymester idejött Tajvan közepére, Puli városához, és megalapította ezt a kolostort. Ezzel a szimbólummal Tajvanon lépten nyomon találkozik a látogató. A szvasztika a buddhizmussal együtt Indiából származik. Itt a szerencse és a belső nyugalom jelképe. És még sok minden másé. Élelmiszerek csomagolásán arra utal, hogy az étel vegetáriánus. Kínai gyermekek galléria alá varva a rossz szellemektől véd.